Nemzetiségi konferencia, magyarországi németek találkoztak napkoron. Megújult épületek Nyírcsaholyban. A beruházásnak köszönhetően az ingatlanok hosszú távon fenntarthatóak lesznek, és olcsóbb lesz a működtetésük is. Telemedicina a gyakorlatban. Újra életbe léptették a házi orvosi rendelőkben a távgyógyító szolgáltatást. Új időszámítás kezdődött 2014-ben a Magyarországon élő nemzetiségek életében. A német nemzetiségűek támogatása például 2014 óta meghatszorozódott, amelyet kulturális, oktatás és közösségépítő feladatokra használhatnak fel. Erről beszélt az Országgyűlés német nemzetiségi szószólója pénteken, napkoron. Ez a Kölcsey Televízió iradója. Köszöntöm Önöket! A településen tartották a 4. nemzetközi nemzetiségi konferenciát. Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében több mint 51 ezeren tartoznak valamilyen nemzetiséghez, közülük 3000-en németek. Számukra anyagi és szakmai segítséget is nyújt a megyei önkormányzat. Sváb táncot mutattak be napkori fiatalok a konferencia elején. A településen 100 német nemzetiségű él, akik folyamatosan szerveznek kulturális és vallási programokat. Most van jó pár olyan ember, akik fontosnak tartják ezt a nemzeti identitást, hovatartozást, úgyhogy úgy a kultúrában, mint a vallásban, illetve egyéb civil rendezvényeken azt gondolom, hogy szép számmal vesznek részt, és próbálják belevinni azt a kis pluszt, azt a kis különbséget, amit az ő német identitásuk jelent. Ez egy példát mondok, például a Római Katolikus Egyházzal, illetve a többi történelmi egyházzal közösen zarándokatot szoktak szervezni minden évben Mária Pócsra, illetve sok olyan közéleti fórumot tartanak, ahol nevesebb előadókat hívnak. A konferencián Baracsi Endre, a megyei közgyűlés alelnöke azt mondta, Szabolcs-Szatmár-Bereg megye identitásához szervesen kapcsolódnak az itt élő nemzetiségek. Közösségeiket ezért támogatja a megyei önkormányzat. A megyei önkormányzat mind anyagilag, bár ugye nem tudunk olyan hatalmas összegeket áldozni sajnos, amennyit szeretnénk, de anyagilag is igyekszünk támogatni őket, és természetesen azokba a pályázatokba, amelyekbe ők elképzeléseiket szeretnék megvalósítani, igyekszünk segítséget nyújtani, akár szakmai, akár elkölcsi segítséget, úgyhogy a megyei önkormányzat úgy gondolom, hogy a nemzetiségek létét valóban figyelemmel kíséri, és áldoz is azért, hogy tudják segíteni Szabolcs-Szatmár-Bereg megye identitásának erősítését. Ritter Imre 2014 óta német nemzetiségi szószóló az Országgyűlésben. A tanácskozáson azt mondta, jelentősen nőtt az elismertségük az elmúlt 7-8 évben. A parlamenti képviseletnek a 8 évvel ezelőtti biztosítása az túlzás nélkül lehet mondani, hogy egy új időszámítás kezdetét jelenti a magyarországi őshonos nemzetiségeknek, hiszen ha csak azt nézzük, hogy a 2014-es 4 milliárd forintot, ami 14 éven keresztül változatlan volt, be volt betonozva, azt 7,5 év alatt több mint 22 milliárdra, közel 6-szorosára tudtuk emelni. Ha azt nézzük, hogy a 7 év alatt beadtunk 15 törvénymódosítást, amit kifejezetten a Nemzetiségek Bizottsága nyújtott be, az utolsó ciklusban személy szerint írtam őket alá, közel 300 kapcsolódó törvénymódosítást, hogy menet közben a 7 év alatt átvettük közel 100 köznevelési intézménynek nem csak a fenntartói, hanem a tulajdonjogát is az épület építményállománynak, akkor azt gondolom, ezek olyan léptékű előrelépések, amire 10 évvel ezelőtt, ha valaki ezt mondta volna, valószínűleg azt mondtuk volna neki, hogy menj haza, aludd ki magad egy kicsit, és majd holnap beszélünk róla. 4. alkalommal rendeztek nemzetközi nemzetiségi konferenciát napkoron. A tanácskozáson az eddigi eredmények mellett készültek a jövő évi parlamenti választásokra is.
A nyíregyházi polgármesteri hivatal november 15-től hétfőtől a személyes ügyfélfogadás során járványügyi védelmi intézkedéseket vezet be. Arra kérik ügyfeleiket, hogy a romló járványügyi helyzet miatt a telefonos vagy az elektronikus ügyintézés részesítsék előnyben, és csak a legszükségesebb esetben keressék fel az ügyfélszolgálatokat. Ha a személyes jelenlét mégis elengedhetetlen, kötelező a maszkviselés az ügyintézés teljes időtartama alatt. Két önkormányzati tulajdonú épületet is korszerűsítettek Nyírcsaholyban. A beruházásnak köszönhetően az ingatlanok hosszú távon fenntarthatóak lesznek, és olcsóbb lesz a működtetésük is. További fejlesztéseket is terveznek, jövőre már saját mini bölcsödéje is lesz a településnek. Napelemek a Nyírcsaholyi hivatal épületének tetején. Ez is a szomszédos irodaház is a közelmúltban öltözött új köntösbe. Energetikai szempontból és belülről is megújultak összesen több mint 70 millió forintból. A részletekről a település polgármestere beszélt a 35 percben. A födémszigetelése, szigetelése, a homlokzat szigetelése, fűtés korszerűsítése, nyílászárók cseréje történt az épületekben, mindkettőben. Valóban környezettudatosság és fenntarthatóság szempontjából is nagyon-nagyon nagy lépés ez a településünk számára. Nyírcsaholyban a közelmúltban is számos fejlesztés történt. Az 50 millió forintból elkészült termelői piacot tavaly ősszel adták át, azóta fontos szerepet tölt be a helyben megtermelt zöldségek és gyümölcsök értékesítésében. Emellett további projektek valósultak meg a településen. Megújult az óvoda konyhája, új eszközökkel gazdagodott a védőnői szolgálat, fejlesztették a temetőt, és egy traktort is beszereztek árokású adapterrel. A csapadék és belvízelvezető rendszer is korszerűsödött a község utcáin. A következő hónapokban pedig a nevelési intézmények helyében és funkciójában történnek változások. Van egy óvodánk, egy 100 férőhelyes óvodánk, és ez most egy ennek a megépítésére, illetve új épület építésére kaptunk forrást, illetve nagy igény van bölcsőde kialakítására Nyírcsaholyban, hiszen ezt most társulás kapcsán látjuk el ezt a feladatot. Így a 100 férőhelyes óvoda megépítését követően a jelenlegi épületből mini bölcsőde lesz majd, ez a jövő évben fog realitássá válni. A közösségi ház egy részének belső felújítása is megtörténik, és a fűtési rendszert is korszerűsítik az épületben. Ugyancsak a Magyar Falu program keretében alakítanak ki óvoda játszó udvart a következő hónapokban. A polgármester arra is kitért a beszélgetés során, hogy a településen sokan telepedtek le a közelmúltban, főleg olyanok, akik az 5 kilométerre lévő Máté-Szalkán dolgoznak. Pénteken a Kossuth téren felállították Nyíregyháza karácsonyfáját. A Nyír VV Nonprofit Kft. Felhívására 40 ajánlat érkezett, közülük egy kertvárosi családi ház kertjében álló lucfenyőre esett a választás. A 16 méteres karácsonyfát 3 kilométernyi fényfüzérrel díszítik majd fel. Az adventi forgatakhoz kihelyezték már a faházakat, és felállították a Betlehemet is. A karácsonyi fények november végén gyúlnak majd fel a Kossuth téren. A Nyír VV összesen 12 kilométernyi fényfüzért használ fel a megyeszékhely ünnepi díszbe öltöztetéséhez. Újra életbe léptették a házi orvosi rendelőkben a távgyógyító szolgáltatást. Az egészségügyi kormányzat megteremtette a telemedicina hosszú távú fennmaradásához szükséges jogszabályi környezetet, amely magába foglalja az orvos-beteg találkozás nélküli konzultációját, gyógyszerfelírást és beutalás lehetőségét, de szakértők szerint vannak esetek, amikor az orvos-beteg kapcsolatban elengedhetetlen a személyes jelenlét. Egy pár napig lehet gyengeség, levertség, láz, hőemelkedés esetleg. A Kótai házi orvosi rendelőben minden alkalommal tájékoztatást ad dr. Kis Csaba a betegeknek. Az egészségügy túlterheltsége miatt vezették be az úgynevezett telemedicinát, ami helyettesíti az orvos és a beteg közötti konzultációt, illetve az orvosok egymás közötti konzíliumát. A járvány terjedésének megakadályozása érdekében ez mindenképpen szükséges a továbbiakban is.
Alapvetően nyilvánvalóan megvannak a saját korlátai, de abban a helyzetben, amiben most itt használnunk kell, azt kell, hogy mondjam, hogy jól működik. Ugye én is a háziorvosi rendelésemen napi szinten ezzel a módszerrel kell, hogy sok beteget ellássak, de emellett nyilván azért, hogyha a megfelelő előszűrés megtörténik, akkor azért nélkülözhetetlen időnként az orvos-beteg találkozás, mert hát nem mindent lehet telemedicinás módszerrel megoldani. Ha a telemedicina útján kizárható a vírusfertőzés és semmilyen panasz nem utal COVID-betegségre, az orvos elrendeli a személyes vizsgálatot, de a tipikus őszi betegségek esetén is fontos utána járni a beteg tényleges állapotának. A legtöbb ilyen felső légúti megbetegedést azt vírus okozza, tehát ilyenkor az esetek többségében nincsen szükség antibiotikumra. Nyilván egy alapos kikérdezéssel azért úgy nagyjából lehet sejteni, hogy most egy szimpla vírusos felső légúti megbetegedésről van szó, tehát ezek az őszi ilyen nátha vírusok, amiből gyakorlatilag több százféle van, de hasonló tünetekkel járnak, csak különböző súlyossága. Tehát ezekre ugye ilyenkor immunerősítés, vitaminkúrát, tüneti terápiát, gyújtát ajánl az ember, meg az ezeknek megfelelő gyógyszereket írja fel, de hogyha felmerül a gyanúja annak, hogy mondjuk valamilyen bakteriális fertőzés lehet, akkor nyilvánvalóan szoktunk antibiotikumot is felírni. Hát ez nyilván ismerni kell a beteget, meg kell egy alapos kikérdezés ahhoz, hogy lehessen sejteni, hogy miről is van szó. A koronavírus fertőzés meg hát ugye önmagában a tünetek alapján azért nem elkülöníthető, tehát hogyha gyanú merül fel arra, hogy valaki covidos lehet, akkor mindenképpen szoktunk tesztet kérni neki, és az alapján lehet eldönteni, hogy szükséges-e covid ellenes terápia vagy sem. A telemedicinával egy időben bevezetett elektronikus egészségügyi szolgáltatási tér eddigi alkalmazása azt támasztja alá, hogy a vényfelírás mellett a leletek és beutalók pontos, gyors továbbítása is jól működik. Az infokommunikációs eszközök fejlődésének és terjedésének köszönhetően a jövőben várhatóan csak bővülni fog azoknak a szolgáltatásoknak a köre, amelyeket telemedicina útján lehet majd igénybe venni. A nyíregyházi járási ügyészség csalás miatt emelt vádat egy 20 éves fiatalemberrel szemben, aki nagyszüleit tévedésbe ejtve, tőlük 5 hónap leforgása alatt 500 000 forintot csalt ki különböző indokokra hivatkozva. A fiatal férfi először azért kért pénzt a nagyszüleitől, hogy vidékre szeretne menni dolgozni, és a munkába járáshoz anyagi támogatásra van szüksége. Azt, hogy felvették, később hamis papírokkal alá is támasztotta. Ezt követően azt hitette el a nagyszüleivel, hogy jelentős adótartozása van, és ezért börtönbe fog kerülni. Ennek alátámasztására a vádlott több alkalommal eltorzított hangon felhívta a nagyszülőket, és NAV ügyintézőként, majd később rendőrként bemutatkozva unokájuk adótartozásáról tájékoztatta őket, megerősítve, hogy nem fizetés esetén a fiú börtönbe kerül. Ezen kívül a fiatal férfi több 100 000 forintot csalt ki bírságok kifizetésére is, melyek meglétét hamis csekkekkel igazolta. Az ügyészség vádiratában, végrehajtásában felfüggesztett fogházbüntetés kiszabására, pártfogó felügyelet elrendelésére és az okozott kár megtérítésére tett indítványt. Európa újra mozizni megy. 6. alkalommal rendezik meg az Európai Árt Mozinapot. Idén is válogatott díjnyertes filmekkel és premier előtti vetítésekkel várják a mozirajongókat országszerte november 14-én vasárnap. A programban résztvevő 38 ország több mint 700 filmszínháza között ott van a Krúdi Árt mozi is. Még üres a Krúdi Árt mozi terme, de nem sokáig marad ez így. Közeleg a vasárnap az éves Európai Árt mozi nap, amely premier előtti vetítésekkel, díjnyertes filmes alkotásokkal várja a közönséget, mindezt kedvezményes jegyárak mellett. Az Európai Art Mozi Szövetség és az Európa Cinemas találta ezt ki néhány éve, ezt az Art Mozi napot. Azt kell róla tudni, hogy Európa 38 országában több mint 700 mozi, Art Mozi csatlakozott ehhez a kezdeményezéshez. Magyarországon egyébként 25 művészmozi tűzi műsorra ezeket a díjnyertes alkotásokat. Természetesen a Váci Mihály Kulturális Központ által üzemeltetett Krúdi Gyula Art Mozi is mind a 6 alkalommal, amikor itt Magyarországon megrendezett, és került ez a rendezvénysorozat, csatlakozott hozzá. Most 14-én, november 14-én vasárnap 16 órától várjuk a művészfilmek kedvelőit.
Mese a barátságról, Én vagyok a te embered és az örökbefogadás. Ezeket a filmeket kizárólag decembertől lehetne megnézni, de vasárnap már bemutatják az Európai Film ünnepén Nyíregyházán. Cél most is az európai filmművészet és a művészmozi, mint kulturális és közösségi tér népszerűsítése. Azt kell tudni ezekről a filmekről, hogy premier előtt hetekkel, hónapokkal lehet ezen az egy napon megnézni ezeket a filmeket, tehát most ne is keressék addig más moziban. Ezek a filmek Cannes-ban, Berlinben, Velencében díjazásra kerültek, úgyhogy igazi artmozi csemegéről beszélünk. A Krúdy Gyula Artmozi szigorú feltételek alapján a megye egyetlen művészmozia, amely egyben tagja az Európa Cinemasznak is. A vasárnapi előadásokra pandémiás korlátozások nélkül minőségi kép- és hangtechnikával várják a közönséget. Eredményességi megállapodás kötött a Nyíregyházi Sportcentrum Tarjányi Istvánnal. A kerekesszékes vívó a jövő hétvégén Olaszországban indul egy világkupa versenyen, majd decemberben az országos bajnokságon zárja az évet Pákei Béla tanítványa. Szabolcs-Szatmár Bereg megyét Tarjányi István képviselte a tokiói paralimpián a 37 főszámláló magyar csapatban. A kerekes székes vívó újoncként a 8. pontszerző helyen végzett kard egyéniben, párbajtőrben pedig nem jutott be a legjobb 8 közé. Ezzel a szerepléssel elégedett volt Pákei Béla tanítványa, aki azonban szeretne majd előrébb lépni a 3 év múlva esedékes játékokon. Párizsban ezt már a Nyíregyházi Sportcentrum színeiben teheti meg, amely egy 2022 végéig szóló eredményességi megállapodás kötött a versenyzővel. Ja, tudni kell, hogy az NVSC-től átkerült őszelejével a vívó szakág és kard és törőverseny Nyíregyházi Sportcentrum berkeibe, és ugye ennek a paralimpikonja Tarjányi István, aki a zászlóvívője ennek a sportágnak, és úgy éreztük, hogy szeretnénk megtámogatni az ő egyéni teljesítményét is, az ő karrierjét, illetve lehetőségét azzal, hogy egy olyan eredményességi támogatásban részesítjük, ami tényleg egy jövedelmező dolog lehet számára, hogyha jó eredményeket ér el az adott versenyeken, Európa-bajnokságon, világbajnokságon, világkupán, de természetesen ez egy elvárás, viszont mi is adunk mindent, amit tudunk, tehát minden eszközzel, masszőrrel, fizioterapeutával, gyógytornásszal rendelkezésre állunk, és tényleg azt gondolom, hogy ez egy gyümölcsöző kapcsolat lehet. Pákei Béla mesteredző szerint a váltásra szintet léptek, ami azért is nagyon fontos, mert jövőre már elkezdődnek a paralimpiai kvalifikációs versenyek. Ami a legfontosabb, hogy innentől kezdve akkor edzünk, amikor akarunk. És ez eddig nem így volt, alkalmazkodni kellett más körülményekhez, más sportágakhoz. Innentől kezdve saját terem van, ez mind megszűnt, ez az egyik. A másik, van egy nagyon fontos háttér, ami gyógytornát jelent, kondiedzést, jégszaunát, masszázst, amik mind ugye itt a sportcentrumnál Istvánnak a rendelkezésére állnak. Ez a rehabilitáció, rekreáció, ez nagyon-nagyon fontos ebben a sportágban. Megvan a terv, a felkészülési terv, ugye külön kell választani ezt az időszakot, mert a kvalifikáció a következő paralimpiára az jövő év szeptemberében fog kezdődni, tehát addigra kell felgyúrnunk magunkat arra a szintre, hogy onnantól kezdve élesbe megy minden. Ugye az első cél a kijutás, ami már önmagában egyébként egy nagyon nehéz dolog, mind a két fegyveremben, és utána természetesen Párizsba szeretnénk javítani a tokiói eredményeken. Tarjányi István örül a megnövekedett edzésszámnak, mint mondta, soha nem volt gondja azzal, ha vívószerelést kellett töltenie. Eddig is profinak éreztem magam, azért most csak egy annyi a különbség, ami nagyon nagy különbség, hogy egy profi háttércsapattal van mögöttem, úgymond, és sokkal több támogatást ad most már, és ennek nagyon örülök és nagyon boldog vagyok. Eddig is rengeteget edzettem, szerintem, hogyha meg fog nyilni az edzésszám, nem fog gondot okozni, és én ugyanúgy fogok készülni rá, és várni fogom az edzéseket. Lehet, hogy picit fáradtabb leszek, de ez benne van. A nyíregyházi kerekes székes vívó a jövő hétvégén az olaszországi Pízában világkupa versenyen képviseli majd a sportcentrumot. Tarjányi István kard és párbajtőr egyéniben, valamint a kardcsapat tagjaként is az éremszerzést tűzte ki célként. Az évet pedig decemberben az országos bajnokságon zárja majd Pákei Béla tanítványa. Most pedig iradunk végén nézzük legfontosabb híreinket még egyszer, de már csak néhány mondatban. Negyedik alkalommal rendezték meg a nemzetközi nemzetiségi napokat napkoron. A tanácskozáson elhangzott, hogy 2014 óta meghatszorozódott a német nemzetiségi közösségek támogatása. Iskoláik és a kulturális események biztos alapot adnak identitásuk megőrzésére.
Két önkormányzati tulajdonú épületet is korszerűsítettek Nyírcsaholyban. A beruházásnak köszönhetően az ingatlanok hosszú távon fenntarthatóak lesznek, és olcsóbb lesz a működtetésük is. További fejlesztéseket is terveznek. Jövőre már saját mini bölcsödéje is lesz a településnek. Nyírcsaholyban sokan telepedtek le a közelmúltban, főleg olyanok, akik az 5 kilométerre lévő Máté szalkán dolgoznak. Újra életbe léptették a házi orvosi rendelőkben a távgyógyító szolgáltatást. Az egészségügyi kormányzat megteremtette az úgynevezett telemedicina, hosszú távú fennmaradásához szükséges jogszabályi környezetet, amely magába foglalja az orvos-beteg találkozás nélküli konzultációt, gyógyszerfelírást és beutalás lehetőségét. De a szakértők szerint vannak esetek, amikor az orvos-beteg kapcsolatban elengedhetetlen a személyes jelenlét. Önök november 12-én pénteken a Kölcsey Televízió iradóját látták, holnap este a Krónikával várjuk majd önöket, addig is látogassanak el weboldalunkra a most elhangzott tudósításokért. Én már a munkatársaim nevében is köszönöm figyelmüket, jó hétvégét, viszontlátásra! Éjjel terjeszkedik a köd és a réteg felhőzet, amely reggelre az ország nagyobb részét beborítja. A ködös tájakon szitálás, esetleg ónos szitálás előfordulhat. A hőmérséklet hajnalban mínusz 4 és plusz 4 fok között alakul. Szombaton a keleti, főként tiszántúli tájakon már délelőtt előbújhat a nap. Számottevő csapadékra napközben nem kell készülnünk. A naposabb tiszántúli régióban 13 fokig emelkedhet a hőmérséklet csúcsértéke. Vasárnap a pára ködfoltok megszűnése után a keleti ország részben fátyolfelhős, napos idő várható, akár több órás napsütéssel. A csúcshőmérséklet elérheti a 14 fokot.